E támogatásnak köszönhetően rendezhették meg évvégi diák és sportnapjukat is, ezúttal a megszokottól gazdagabb program kínálattal. Rajzpályázatot hirdettek a témához kapcsolódóan, melyre több mint 120 alkotás érkezett. Olyan sportágakat is megismerhettek a felső tagozatosok, mint a vívás és a darts. Emellett egy válogatott kerettag cselgáncsozoldott ízelítőt sportága fogásaiból. Itt a két edző, illetve sportoló, aki beöltözött, ők a Budapesti Honvéd sportolói. A fehér, illetve a kék judogiban, aki látható, ő Vér Gábor, ő olimpiai kerettag, tehát tartalékember a saját súlycsoportjában, hogyha az első számú versenyző megsérülne, ő utazik Rióba, edzőtársával jöttek, tehát a Budapesti Honvédtől. Mögöttünk, a függöny mögött vívó bemutató zajlik, ott volt gimnazista osztálytársam Nagy József, országos bajnok törvívó, újpesti Dózsa színeiben versenyzett, válogatott kerettag volt, jelenleg a törekvés sportese, klubelnöke, edzője, azon kívül a Magyar Olimpiai Bizottság tagja és a Vívószövetség elnökségi tagja. És hát nagyon régi jó barátom, első szóra igent mondott, mikor felkértem, hiszen itt sok gyerek vívást még nagyon tévébe sem lát, nemhogy ilyen testközelbe kerülne. Az alsósok eközben a szabadidőparkban töltötték az időt sok-sok játékkal. A napcsattanója a délutáni tanár-diák meccs volt, melynek nagy hagyománya van a sportot előtérbe helyező Bemiskolában. Lesz egy remek foci meccs, hát nagyon készültek a nyolcadikosaink, hetedikeseink, hiszen három nappal ezelőtt országos döntőn harmadik helyezettek lettek, bár mondtam nekik, hogy az ott mutatott teljesítmény nagyon kevés lesz ma, úgyhogy gyúrjanak rá, tehát kaptak két napot, hogy felkészüljenek. Megvettem a 100-as kötek papírzsebkendőt, amelyet tavaly szétosztottunk a vereségüket követően, tehát ennyit a tréfáról, tehát biztos, hogy jól fogják magukat érezni mindenki. Erre az alsósok is vissza fognak jönni, tehát több osztály jelezte, hogy szeretnék megnézni, hogy a tanítónénik, tanítóbácsik, illetve a tanárbácsik hogyan szerepelnek. A sportágválasztó rendezvénnyel hagyományteremtő célja is volt a szervezőknek. Jövőre újabb ötletekkel, a tervek szerint a környékről elszármazott válogatott sportolókkal színesítenék a palettát.